Jelenleg az Agrárbéta mezőgazdasági Kft. Telephelyén vagyunk, ez az anyavállalatunk. Ezen kívül még egy bioetanol üzemünk van, biogázüzemünk és egy orchidea kertészet, valamint 2 napelemparkkal rendelkezünk. Az Agrárbétára 136 darab 545-ös Ryzen-panel telepítettünk, melynek összteljesítménye 74.120 watt, emellé pedig egy új generációs Fronius Tauro 50 kW-os inverter került letelepítésre. A cégcsoportban már régebb óta terveztük napelemes rendszer használatát, kiépítését. Ezt elősegítette, hogy az energiaárak elszabadultak, és így a beruházást előrébb hoztuk. A rendszer várható termelése az nagy mértékben függ a földrajzi elhelyezkedésétől, illetve a tetőnek a dőlésszögétől, tájolásától. Megtérülési idő lakossági rendszerek esetében egy 7 és 10 év közé tartozik, míg ipari rendszerek esetében legyen az háztartási méretű, vagy visszatos, 1-3 év. Én úgy gondolom, hogy mindazok számára ez egy olyan pozitív, jó lehetőség, akik egy kicsit is nyitottak a zöld energia iránt, és nagyon nagy energiafelhasználók. Szerintem részükre ez egy igen kedvező beruházás lehet, ami gyorsan meg tud térülni.